Most lesz az első év, hogy az új Budapest School modell kerettantervünk szerint fogunk működni. Például sokat dolgoztunk ezen a modulrendszeren. Ez a háromszavas mondata a lényeg, hogy a reklámkészítők szándékait lássa át. Mi egy 13-16 éveseknek szóló modult találtunk ki, ami egy fontos mai témáról szól, a médiatudatosságról. Jelen van az életünkben a média reggeltől estig. Nagyon klassz lenne, hogyha a gyerekek is minél értőbb módon használnak a médiát. A modullal az az ötletünk, hogy kis egységekből újra építsük fel a tanmeneteket. Tehát, hogy ne egy nagy tanmenetet vegyünk elő, és azon kezdjünk el végigmenni, hogy előre megmondjuk, hogy pár év múlva mit fog tanulni a gyerek, hanem hogy kisebb egységekből út közben építsük fel. Abból indulunk ki, hogy ma milyenek a gyerekeink, milyenek a képességeik, hova akarunk eljutni a következő 3 hónapban, és lehetőségünk van arra, hogy a gyerekcsoportra szabjuk jobban a tanmenetet. A Szigetlakók lesz az én modulom, amiben nagyon-nagyon sokat fogunk kint kirándulni, megfigyeljük az ottani élőlényeket, növényeket, állatokat, bogarászunk, begyűjtünk. Egy olyan modult választottunk, aminek az a neve, hogy Connection és Cooperation. Különböző készségeket szeretnénk a gyerekeknek tanítani kezdettől fogva, amivel ők jobban fognak tudni kommunikálni, különböző szociális interakciókban tudnak részt venni, épül együtt a közösségünk. We are teaching children how to learn through life experiences, through projects, through modules, through creating a kind of an environment of learning. And that's what I think has touched me the most. Ha az utolsó oldalra lapozol a kerettantervben, akkor az utolsó mondat az az, hogy ez a könyv szabadon felhasználható. Az a dolgunk, hogy 2050-re egy generáció másképp gondoljon az iskolára, azt meg úgy semmit csináljuk csak. Annyira aktívan reagálunk egymásra, és annyira izgalmas az, ami felé tartunk, hogy ez egy ilyen hihetetlen lendületet ad az egésznek.